válák, tehát a gödörek az a legnehezebb. Hát, és akkor én nem fogom ezt így biztos, hogy elvinni. Ha elejtetek. De nem akar... Valaki jöjjön még! Fejszámol. Én dokumentálok. Már tudom, hogy ezzel fogok kiborulni. Oktatófilm lesz belőletek. Fáj! Most jó! Na jó. És akkor itt most jó nekem? Betagoljuk. De most ráraktunk a fóliára, és most rátakarunk egy Mi fóliát. lenne, ha mégis elájulnék most? Az kéne. Rókázni fogok. Na, gerincsérült hány? Mit csinálunk? Stabi hány nyelv? Nem gerincsérült, akkor nem forgatjuk. Csak a fejét el. Valahogy nem kéne. Vagy pont az. De azt mondták, hogy ha hány, akkor muszáj úgy csinálni, hogy Igen. Pontosan, el kell fordítani. De bár én nem vagyok. De úgy kell, hogy egyszerre kell, hogy... Ja, igen, igen. Nem bírom leszedni. Leszedem. Erre bicska van az Hozzád a embernek. másiknak. Hozzád a másik felére. Egyet, honnét tudjátok, hogy levegőt Mondjuk veszek? döntsük arra. Beszélsz. Tegyük ezért nem, hogy Folyik a szálból. Na, és akkor ez a lába fáj, akkor melyik oldalra fektetjük? Most gerincsérült. De az előbb fájhatott a lába, de hogy nyilvánvaló nem a beteg oldalra. Igen. De a gerincsérült a lábad. Bocs, Robi! A lábad az mindig valaki a fejnél valahogy. Ezt alá kell tenni. Igen. És így fel kell húzni a valami lábát. Egyszerre kell eldönteni, Nem, hogy a most hátra egyben hány, maradjon. hány. Nem stabil oldalt kell, csak elfordítom. Nem. Kicsit meggyorázzuk egy kicsit. Másik Lehányom oldal. az ágit, ha nem így. Most mi akkor? Most ti arról az Istuány. oldalról, Igen. így megfordítjuk. De nem számoltál, tehát lehet, hogy eltört. De nem úgy! Hol van? Most már belefúl. Oldalra, nem balra! Akarsz nem még megölni. hányni? Ne haragudj! Na, Jó, a rúgjatok lényeg bele az, kettőt, hogy csak így azt mondjuk, nem várjál. nyúlunk a beteghez, hanem teljes tenyérrel. Tessék, Tehát nem itt van így rá. fogod. Jó? És a fejnek mindig így kell Az a hányás? maradnia. Nem, azt én tartom. Amíg hány. Robi, hánynál egyet? Igen. Ezt így fogjuk. Igen. Készen vagy? Hát, ha tud aranytojást is tojni. Visszafordít. Beget hány, az bármire képes. Jó van. Kellett neked böget tenni előtte. Megtörögetjük a száját. Törjük a száját. Ne nyúljál ebben a saras kezeddel. Na akkor azt csináljuk Akarja meg valaki a gyorsabban, fejet? jó? De miért kell Valaki visszafordítani? vás. Akárki fektet Tartsuk ide. így. Ja, hát Na, hogy nem úgy van a mánc, hogy egyik lefekszik? Most. Te, akárki. leszek én ilyen döglött. Jó, még előtt egy picit. De nagyon Legyél szaras lesz a eszméletlen fejed. most, jó? Bele a szarba. Most nem hulla mindegy. Hogy nem az van, hogyha mondjuk teszem azt, Sisak? Hogy valami. Na mesélj. hogyha mit tudom, így fekszik a polgár, akkor hogyha felhúzzuk a lábát már neki, akkor ezt eleve elhelyezzük ide, Az a stabil oldalfekvés. Igen. Az teljesen más, mint amikor, mint amikor csak amikor ilyen gerincszülés hányató fekvés van. Ne forduljál le! És hogy akkor ezt hogy fordítom meg, ezt a nyomorultat? Akkor úgy, hogy fogják a fejét neki, húzzák kifelé. Stabil oldalfekvés akarod Igen. most? De mind a két lábát lábát. felhúzod. Mind a kettőt? Hát attól függ kétféle. Várjál, Semmit nem akkor fog. Hát, ha megvan neki. Kurva szart sérült vagyok. Emlékszel, hogy kötében milyen kurva sérült voltam? Rohagy meg. húzz fel mindenki. Itt megfogod a vállát. De nyújtva van a láb, bele fogom ereszteni az egészet. Azzal megcsinálom, jó? De nem kinyújt, nem hagyta, hogy felemeljem a lábát. El van csontosodva Fújjál, az hát izülettel. nem vagy magadnál. Csontos. Pardon. Semmi gond. Egész sérült vagyok itt a szarba bele. Nem gond. És azt kivesszük, hogy nem múljon el, meg kinyújtjuk a hátsó lábat. A felső. A felsőt? Felsőt. És akkor nézd meg, hogy így marad. Jó. Várjál. A melső lábaidat meg. Nehéz vagy te, úristen, így. Így. És nem tudom kimozdítani. Rendben, na akkor Bárhogy ezt rúgd, csináljuk meg hányjál te tovább is egyet. egymással.